Sziasztok! Nagyon örülök, hogy nézitek ezt a videót. Igazából egy hála van a szívemben, hogy szolgálhatok felétek, és szeretnélek bátorítani újra benneteket. Nagyon érdekes témát találtam a Szent Bibliába, mégpedig azt, hogy Isten szereti a népeket. Hát ez nagyon jó hír, mert némelyek másképp gondolják ezt, és igazából egy néha jogos is ez az érzés, azt kell, hogy mondjam, mert vannak olyan esetek, amikor szinte tudhatjuk azt, hogy avval nem ért egyet a Jóisten, amit akkor éppen csinálunk, vagy csinálnak a népek, de engem, téged és az embert magát nagyon szereti az Isten. Igazából ezért teremtette, az ő gyönyörűségére teremtette az embert, úgyhogy ez nem kérdés, sőt, ez ki van jelentve a Bibliába, a Mózesnek az 5. könyve, 33. fejezet 3. versében, ez konkrétan ki van jelentve, hogy Isten szereti a népeket, Isten szereti az embert, Isten szeret téged, Isten szeret engem, és hogy hogyan lehetek én biztos, vagy egyáltalán biztos lehetek én ebben a szeretetben? Igen, mert az történt, hogy Isten bebizonyította az ő szeretetét. Hogyha elmegyek a Bibliában, a János evangéliumába, azt olvasom a 16. versben, a 3. fejezetben, hogy Isten annyira szerette a világot, hogy elküldte az ő egyszülött fiát. Szóval igazából Isten tényleg a legérthetőbb és a úgymond legdrágább módon ki is fejezte ezt a szeretetét. Bebizonyította az ő szeretetét, elküldte az ő egyszülött fiát. De vajon miért kellett Istennek így kifejezni a szeretetét? Azt írja tovább ez a vers, hogy ha valaki hiszen ő benne, nehogy elvesszen, hanem örök élete legyen a benne való hit által. Szóval itt van az ok, van egy ok, mégpedig az, hogy az ember lehet, hogy el tud veszni, vagy lehet, hogy már el van veszve. És akkor ez volt az az ok, ami miatt Istennek így, egy ilyen módon kellett kifejezni a szeretetét, hogy elküldte az ő egyszülött fiát. Mégpedig azért, mert az ember, mert én el vagyok, vagy el voltam veszve. És tovább megy a következő versben, hogy Isten nem azért küldte az ő fiát, hogy kárhoztassa a világot, hanem hogy megmentse a világot ő általa. Hát ezek tényleg nagyon kedves és nagyon szívhez szóló versek, hogy Isten nem kárhoztat téged, Isten nem kárhoztat engem, Isten nem kárhoztatja a világot, hanem ő elküldte a fiát azért, mert mi bajba vagyunk, és segíteni akar, és hogy ez nagyon fontos, és nagyon jó hír, és hogy mit kell tegyek akkor, hogy ezt a segítséget elfogadjam. Azt írja itt a Szentírás, hogy hinnem kell benne, hogy hinnem kell az ő egyszülött fiában, és hogy ezt egy döntéssel, egy őszinte döntéssel megteheted, egy ilyen módon kifejezheted a döntésedet, hogy Isten, én most hallottam ezt az üzenetet, láttam ezt a videót, és én úgy érzem, hogy el vagyok veszve, de kérlek, hogy ments meg engem. Te ezért küldted el Jézust. Kérlek, hogy válts meg engem Jézuson keresztül. Ámen. Köszönöm, hogy nézted ezt a videót, és iratkozz fel a csatornára, hogy a következő videón is találkozhassunk. Sziasztok! Hello!